A Szováta város önkormányzata által megvalósuló Tasszisszoma tábor a Tatán évente megszervezett tehetséggondozó tábor mintájára jött létre jó pár évvel ezelőtt, amit azóta is rendszeresen lebonyolítanak. Idén immár 5. alkalommal találkoztak a tatai, szügyéni, szovátai és magyarkanizsai diákok a fürdővárosban, hogy az alkotás, élményszerzés és szórakozás jegyében töltsenek el néhány kellemes napot. A foglalkozás vezetők ezúttal Baracska Árpád, Fülöp Mária és Súlyog Teréz voltak, utóbbi már a tatai tábor kezdetétől erősíti a csapatot. Én azt gondolom, hogy mind a két táborba gazdagon távoznak a gyerekek, mert nagyon-nagyon ritka adomány az, hogy szovátai művészekkel megismerkedhetünk. Tehát amit most rögtön nem is tudnak papírra vetni, de elraktározzák, hazaviszik, tehát én jó magam se kapok olyan lehetőséget, hogy művész kollégák beengednek az otthonukba, megmutatják a saját műhelyüket. Nagyon-nagyon jó dolgok születnek itt is, aztán utána meg Tatán is. Ugye a képzőművészetnek sok területe van, tehát a szovátai kolléganő, ő a grafikai oldalát, tehát ilyen sokszorosító technikát visz, én pedig a festészeti vonalat szeretem. Tavaly meg előtt években hoztam egy különleges technikát, sejemfestészet. Most úgy gondoltam, hogy egy ilyen vegyes technikára alkalmas festéket, az akrilt, ami jó arra, hogy grafikusan is, festészeti módszereket is bele tudjunk vegyesen. Először még nagyon nem értették, aztán utána, aki bennem alatt, aztán lendületet kap, és sok színes alkotás született. Idén 6 tanuló jött Magyarkanizsa községből, 3 oromi és 3 kispiaci tanuló, őket Pető Helga kísérte el. Először vagyok Szovátán, igen, és fantasztikus. Tehát ezek a hegyek, ezek az erdők, ezek fantasztikusak. Az emberek az útszinten, tehát nagyon-nagyon látnivaló van itt maguknál, és nem tudunk betelni. Én bár is úgy érzem, hogy a gyerekek se, meg én se. És sok mindent láttunk már itt a környéken, tehát Atyán is voltunk, meg Korondon is voltunk, és nagyon gyönyörű tájról van szó, és nagyon kedvesek az emberek, úgy mellesleg. A Tasszisszoma tábort láthatóan mindenki nagyon szereti, ugyanis a művészeti foglalkozások mellett sok más tevékenység is van. Többek között fürdések, helyismereti kirándulások és műteremlátogatások. Én Tatáról jöttem igazából a Vasari János Általános Iskolába, még jöttünk 6-an Tatáról. És igazából szerintem nagyon jó ez a tábor, meg jól érzem itt magam. Igazából ez időtől függ, hogy mikor mennyi időnk van. Volt olyan, amikor egész délelőtt festettünk. Meg volt olyan, amikor Mikházán csak úgy ebéd után egy ilyen órát tudtunk rajzolni, hogy jött valami, nem tudom, a tájról egy ilyen képet, vagy valamit csináljunk azért. Tegnap voltunk Atyhába, ott rajzoltuk a szobrokat, meg megnéztük a kiállítást. Tegnap előtt Mikházán voltunk, ott megnéztük a templomot, a temetőbe is voltunk, ott is rajzoltunk a templomot, és akkor visszajöttünk, itt is rajzoltunk, és ma fogunk menni fürdeni ide a wellnessbe. Tegnap akik akartak, voltak a medvetóba fürödni. Egész családunk már körülbelül itt volt. Már több éve járunk ide. A testvéreim után jöttem én is. A Szovátán nagyon jó. A programok érdekesek. Vidámak, mindig beszélgetünk, festünk, rajzolunk. Nekem eddig a betűkkel való rajzolás tetszett, amikor a betűkkel kellett játszani, hogy valamit le kellett rajzolni, és akkor a betűkkel kapcsolatban, szavakkal.
Idén mintegy 30 résztvevője volt a tábornak, és ahogy az lenni szokott, egy kiállítással zárult a program, ahol bemutatták az elkészült alkotásokat.